Sziasztok, és üdv újra a csatornámon! A mai legújabb őszi videómban a hagyományos tökfaragás mellett egy finom és egyszerű almás édességet készítek el, valamint egy házi készítésű forró csokit is. Van valami varázslatos a halloweeni szezonban, amikor a kinti levegő egyre hűvösebbé válik, és a levelek narancssárga, piros és sárga tüzes árnyalatokba öltöznek. Ilyenkor jól esik bekuckózni, és valamilyen ötletes tevékenységgel ütni el az időt. Ez egy olyan időszak, amely kreativitásra, melegségre és kapcsolódásra hív, mivel a világ lelassulni látszik, és ilyenkor talán jobban összpontosítunk a minket körülvevő egyszerű örömökre. Mi nem igazán ünnepeljük a Halloweent, sokkal inkább az őszi hangulat megteremtésén van nálunk ilyenkor a hangsúly. Kuckózás, esti fények, tökfaragás, forró csoki és valamilyen incsiklandó őszi finomság. A konyha megtelik a fahéj, a szerecsendió és a szegfűszeg illatával, és a sütő melege olyan megnyugtató, mint maga az elkészített finomság. Ma egy egyszerű almásütit készítek el, aminek rózsaformája csak még különlegesebbé teszi ezt az ízt. Egy leveles tészta, egy alma, narancslekvár, fahéjas cukor, és már csak egy kis kézügyességre van szüksége az embernek, hogy tökéletes rózsákat tekerjen a tésztából. A családi időtöltés még különlegesebbé válik ősszel. Ez a tökéletes évszak az összejövetelekre, akár halloweeni dekorációkat készít az ember, akár forró csokit kortyolgatunk a benti melegben, vagy
vagy egyszerűen csak élvezzük egymás társaságát, miközben egymásra figyelünk és jókat beszélgetünk. A lassabb tempó és az otthonra való összpontosítás miatt az ősz a kapcsolatteremtés időszakának számít. Meséljetek ti is, írjátok meg kommentben, nektek milyen őszi hagyományaitok vannak, mit szerettek ilyenkor csinálni. A tökfaragás családunkban különleges őszi hagyománnyá vált az elmúlt években, ugyanis ez a közös családi tevékenység egyszerre hozza elő belőlünk a kreativitást és egy kis nosztalgiajelzést is. Ott van a móka a tökéletes dísztök kiválasztásában, legyen az magas és keskeny, vagy kerek és vaskos, és persze az öröm, mikor kikanalazzuk a belsejét, és közben érezzük a hűvös, enyhén ragacsos magvakat. Kicsitől nagyig mindenki kiveszi a részét a tökfaragásból. Mindannyiunk közül a kisfiam élvezi talán a leginkább ezt a tevékenységet, ugyanis ilyenkor kiélheti kreativitását. Nálunk minden faragott dísztök egyedi. Van virágos, gyertyás és rémisztő formájú is. Lehet kísérteties vagy művészi, bonyolult vagy egyszerű, de nálunk a dísztök mindig fényesen ragyog a hűvös őszi estéken, és olyan villódzó fényt ad, amely szemet gyönyörködtető.
Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok, hamarosan újra találkozunk.